A Beretta Zseb 380 ACP pisztolya a Pico, rendkívül lapos egyébként, ugye ez is reteszelt zárolású, viszont ez a pisztoly rendelkezik a legkényelmetlenebb tárkioldóval, ugyanis hegyesek az élei, baromi keményen jár, tehát ott a nyoma az ujjamon, és még mindig nem tudtam kiszedni, így. És emellé még tettek egy olyan szánakasztót, ami ugyanúgy leszedi a bőrt a kezemről. Igaz, hogy lapos, tehát tényleg jól rejthető, de ez olyan ez a szánakasztó, hogy ha nem tették volna rá, akkor ugyanígy lesz. A fegyver egyébként double action only, kakasos, elég hátul van a sütése, viszont ugye itt van második rárevolverezési lehetőség az elcsettett lőszerre, és az irányzékai is valódiak, tehát lehet cserélni. Tehát vannak ennek a fegyvernek jó feature-jei, meg vannak elég szarok is. Az ergonomiája azért nem feltétlenül a legjobbak közé tartozik, ez a markolat ez szerintem nagyon meredek, és ez már szinte túl lapos. Tehát ez a Beretta M9 A3 pisztoly, amit az amerikai haditpisztoly tender megkerülésére találtak ki, de mivel nem felelt meg a kiírásnak, nem rendszeresítették. Ugye ez abban különbözik az M92-től, hogy kb. 100-szor jobb a fogása, rövidebb a markolat, kicsit más a dőlésszöge, homokos színű, van szereléksín, hangtompító előkészítés, a tárkapacitás az 16-ról 17-re nőtt, de egyébként ugyanaz a fesztelenítős DASA 80-as évek technikája tulajdonképpen. Elég dögösen néz ki, de ma már ez semmilyen szempontból nem korszerű pisztoly. A Smith & Wesson megújította a 22-es hobbi pisztoly családját, ez a Victory, SW22 Victory. Ugye 10-es tár 22 LR kaliberben, a zár az ugye a tokon belül mozog, kicsit olyan ez, mint a Ruger Mark 2, maga a forma az olyan, mint egy Colt Woodsman mondjuk, és ugye a maga a műanyag markolat az modulárisan lecserélhető, a cső is könnyen cserélhető, azt az egy csavart kell leoldani. És a sütése egyébként ahhoz képest, hogy ez egy hobbi pisztoly, van egy kis előhúzás, de nagyon tisztán süt. Ez ugye a zárakasztó, és van egy manuális biztosítója. Az mondjuk elég kicsi, és túl hátul is van, de ez sportpisztoly. Ez a Smith & Wesson MP22 kompakt, hiszen az MP22-t az Umarex gyártotta itt Németországban, ez viszont már amerikai gyártmányú, és lényegesen kisebb, tehát ugye ekkora egy full size pisztoly, és ez pedig láthatóan minden dimenziójában kisebb, hiszen ez egy 22-es kis Splinter, szinte nincs súlya. Egy 10-es tár, belső kakasos elsütőszerkezet, tárbiztosító, kicsit reszelős sütés, manuális biztosító, működő szánakasztó, és ez egy egész használható kis játszós pisztoly amerikai gyerekeknek. Tehát ez a Bodyguard 380 No Time Safety, avagy nincs biztosító. Annyiba különbözik az alapkiviteltől, hogy elhagyták végre ezt a teljesen fölösleges biztosítót, hiszen ugye ez egy double action only fegyver, semmiképp nem lehet véletlenül elsütni, ha nem húzod végig a fűt elég szép hosszú úton. Ez a török Canik TP9 SF pisztolynak a sportváltozata, az SFX. Ugye integrált red dot, kis felhúzókart, növelt méretű szánakasztó, viszont rendkívül hegyes a felső fele, szúrja a kezemet. Növelt a tárkioldó, ugye a tárba több töltény fér, de nincs ráírva, hogy mennyi. A 18-20 lőszer. Sütése az elvileg sportosabb, de azért ez még mindig ilyen Glock szinten mozog egyébként. De látványos. Itt a legújabb fejlesztés ennek a Canik cégnek, ez a V3 jelzésű. Következők jelentik, tehát kétkezes lett a szánakasztó, átszerelhető ugye a biztosító, van egy biztosító tárkioldó, és van egy teljesen fölösleges manuális biztosító, de ezt azt mondják, hogy kétféleképpen lehet rendelni, ezzel meg enélkül. Ugye ez 9-es Luger, 14-es tárral,
klasszikus single action strikeres estőszerkezet, és amit módosítottak a szétszedésben, hogy lehúzom, és ennyire kell csak előre húzni, és le lehet venni. Tehát nagyon egyszerű vált a szétszerelés, elméletük szerint így kevesebb szennyeződés jut a fegyverbe, mint hogyha nem így lenne megcsinálva. Plusz még tettek rá egy csőre töltöttségjelzőt. De ez tök egyben van ez a pisztoly, ahhoz képest, hogy ez egy török fegyver, és az USA-ban is baromi olcsón árulják őket. But this one, if you are lefty. Yes, I'm lefty, but this is heavy. Yes, I like the perfect. Okay. Yeah. És ugyanaz a Blixi a cég, ami a Valtro söréteseket feltámasztja, úgy tűnik a Valtro M1911-eseit is feltámasztja. Az van ráírva, hogy Made in Italy, nekem még mindig erős kétségeim vannak. Ezek ilyen teljesen hagyományos, kis és sportosított M1911-ek, ez semmi különös. Ez a Grand Power-nek a Glockja tulajdonképpen, hiszen nincsen kakasa, ez a Q100. A forgócsöves leteszelés megmaradt, de nincs kakasos elsütőszerkezete, helyett egy strikeres van, de ugye ez csak single action, nincs előfeszítés. A sütése az nagyon lágy, de kicsit nyúlós. De megszokható, sőt. Jó, alapvetően jó. Schmeisser által importált SLP-9 pisztoly, ami nagyon úgy néz ki, mint egy Glock, de nem olyan az estőszerkezete, mert double action only. Minden lövésnél ugye teljesen felhúzom, emiatt elég hosszú is az útja, meg kemény, de végül is használható. A fegyver az maga Montenegróban vagy Csernagorában készül, 9 mm Ruger kaliberű, a tár az fémtestű, 16 lőszer fér bele, nem pontos, 17, túloldalon több van. Kétkezes a tárkioldója, a szárnakasztó egykezes és székszerű szétszedőkarja van. Egyébként Browning szigreteszelésű, a műanyag egy kicsit gagyi, a fémrészek szépen vannak elkészítve, de még 2 évig nem lesz kapható Európában.